Igen, sikerül. És nem fog semmi. Csak hallom még egyszer. Jó. Jaj, nem volt hátrafut. Ez előre volt. Te gumibaba. Jaj! Egy kicsi segítséggel, de ment. Jaj, a fejed kitörik. Ez lesz a szép. Tadám! Most ez nem lesz segítséggel se. Tadám! Szép volt. Hoppá! Ajaj! Inkább ez közé bukfenc. Ez eléggé bénusz volt. Ez lesz a szép. Várjál, még nem készültem. Fújt ki magad. Kivettem magam, és most Paf! ennyi volt a csak azért. Vége a bemutatónak? Nem, még nem. Nem, én azt tudom, de nem akarom kitörni a nyakam. Hát ne is. Én azt tudom. Hátra bukfencet. És középre a bukfencet, de itt lesz ez a bukó, és akkor kiesek. Az nem lesz jó. Mutatok valami más. Ott is. Jó volt. Nem, Nem volt jó? Na mi lenes? Lendületből kell. mint az előre. Jobban. Úgy, és akkor lendületből jó, fenekedet lökt hátra. Pleci. Jesszum, Plecsi. No. Nem hiányzik sok. Pálcika. Menj közelebb. Közelebb a kanapé széléhez. Úgy. Úgy. Ez igen, mint egy gumi. Csak ennyi volt itt. Íha. Na jó, ma megyünk csücsukkal, jó?